Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast, Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Byte és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Időnként olyan érzésem van, hogy a Digit Podcast egy spirális galaxis, és miközben haladunk benne előre, időről időre szemünk elé kerül ugyanaz a téma. Nem tudom, ti hogy vagytok ezzel? Hello, Ricsi. Vagy ugyanaz a személy, igaz? Mai vendégünk például egy negyed évvel ezelőtt is vendégünk volt, de akkor még a családfa digitalizációjának a rejtelmeibe avatott be. Most viszont az adatok biztonsági mentésével kapcsolatban fogjuk faggatni. Vendégünk Horváth Richárd digitalizációs szakértő, a HRP üzletfejlesztési menedzsere. Üdvözlünk ismét a Digit Podcast stúdiójában, Ricsi. Sziasztok, köszöntöm a hallgatókat is. Szia, Ricsi. Kezdjük talán az adatok világával. Többször érintettük, nekem is a napi munkám része az adatok világa, de most egy kicsit szeretném struktúrálni, csoportosítani. Már előre gondolva a mentésükre is nyilván. Milyen fajta adatok vannak szerintetek? Hányféleképp érdemes ezeket csoportosítanunk? Én egy ilyen nem annyira szokványos megközelítéssel világítanék rá az adatok különbözőségére. Vannak adatok, amelyek ritkán kellenek, és ez a nice to have típusú, illetve vannak adatok, amelyek hogyha nem férünk hozzá ezekhez az adatokhoz, akkor mondjuk másnapra megáll a cégünk működése. Hát vagy aznap küldjük haza a teljes irodaházat, hiszen a határidős tendert nem tudjuk beadni, mert a szerveren van, csak áramszünet miatt nem hozzáférhető. Ugye ez a rendelkezésre állásnak az egyik ilyen kritikus faktora, hogy meddig beszélünk IT biztonsági tervnek azon részéről, hogy rendelkezésre állás, és mit jelent a 99,9, és ez mibe is kerül. Egy ilyen jellegű adatkérdésnél. Látszik, hogy Zoltán a hazai pálya előnyét élvezi. Volt már ilyen helyzetben bizonyára itt. Oké, tehát vannak mindig, vagy nagyon hamar újra kellő adatok, és vannak azok, amiket időnként kell tudnunk elővenni, elemezni. Milyen más csoportosítás lehet még? Ugye itt az a kérdés, hogy ezeket az adatokat, én most bocsánat, hogy közbeszólok. Nekem tetszik. Igazából én az IT biztonság oldalról szeretném egy picit körbelőni. Tehát ez a kockázati mátrix. Nagyon-nagyon ritkán hallanak róla a cégvezetők, hogy mi az, hogy kockázati mátrix, de igazából az adatokon alapul. Mert hogy nekem meg kéne határoznom azt az adatkört, amiben szükségem van azokra az adatokra és azoknak a védelmére, mert ezt fogja utána fizikailag a gazdasági igazgató tőlem bevasalni. Zoltán, mi az üzemeltetési költség? Ez így fog jelentkezni. Abban az esetben, hogyha én elkezdek adatokhoz tárolást párosítani, akkor nyilván azt is meg kell határoznom, hogy milyen sűrűn fogom azt elérni, és milyen biztonsági faktorban kell, hogy abban legyen. Ez most pongyolán fogalmazok, az IT-sok ne akadjanak ki. nem arról szól a dolog. De hogy alapjában véve minden egyes mondatom, amikor 2 darab helyről szeretném párhuzamosan elérni az adataimat, és nem eshet ki, ez főleg kritikus rendszereknél érdekes. Mi az a kritikus rendszer, most nem kezdjük el elmondani, de ehhez egy sokkal nagyobb költségvetés is társul. Igen, én azt mondanám, hogy Zoltán a megfelelő helyen van most a megfelelő időben, mert nagyon jól összefoglalta. Én kicsit egy ilyen téglát dobva a tóba azt mondanám, hogy nézzük meg, mennyire értik az adatok fontosságát azok az emberek, akikkel szoktunk beszélgetni, és kérdezzünk meg tőlük egy fogalmat, az immutable copy. Te immutable copyd vajon hol van? És akkor a reakciójukból látni fogjuk, hogy
mennyire mélyen ásták bele magukat ebbe a témába. Ugye természetesen segítünk, ugye mi az immutable copy. Ez az Aliennek egy része. Ja, nem. Lehetne egyébként, tehát az 5. rész forgatókönyvéből 3-félét is ismerünk, és nem hát lehet, hogy ez nem az immutable copy köré fog épülni, de majd erről akkor offline még mondok néhány hipotézist. Tehát az immutable copy-t úgy tudnám a legjobban, legszemléletesebb módon elmagyarázni az átlag érdeklődőnek, hogy az egy olyan másolata valaminek, amit nem lehet letörölni vagy szerkeszteni, mint régen a VHS kazettánál kitörtük azt a műanyagdarabot, és akkor így a Pumuckli kalandjai 6. részére nem tudtuk a foci meccset rávenni. Ebben kettő kiért, egy nagyon fontos hozzátételem van, hogy a VHS kazetta az a streaming elődje. egy analóg berendezés. Igen, egy analóg berendezésben. Hasonló célra használt eszköz volt a 80-as évekig bezárólag. Ja igen, az rajzfilm, egy Manó, és Édermester volt az asztalos, magyar hangja Szabó Gyula, Pumuckli pedig egy ilyen, hát vöröshajú, kedves, kicsit izgága Manó. A társadalom termékéhez hozzájárult csekély mértékben azzal, hogy Édermester munkáját hátráltatta. Talán így lehetne Pumuckli. Szabó Gyula pedig Kalambó magyar hangja egyébként. Is. Ha nem Édermester, akkor Kalambó. Igen, igazam van ez, vagy igazad van. Ezek megváltoztathatatlan másolatok, a mi fejünkben legalábbis örökké megmaradó rajzfilmfigurák és szinkronszínészek. Ha már másolatok megváltoztathatatlan, meg az adatok tárolása, hogy az hol van, szerintem ez is egy tök jó csoportosítás, ezzel is gyakran szembesülök, hogy ez nincs meg valakinek, hogy az adatok hol vannak. Azt szerint csoportosítani a laptopomon vannak, vagy a telefonomon, tehát egy személyes eszközön vannak, vagy egy szerveren vannak, vagy már egy olyan helyen vannak, amit nem szoktunk szervernek hívni, bár architekturálisan hasonlít rá, egy adattároló, biztonsági tárolóhelyen vannak. Legalább ez a 3 helyszín, ez létezik, és nyilván ma már a képernyők világában, meg a wifi-k világában sokszor nem szembesülünk ezzel, hogy egy szerveren lévő adatot nézünk a képernyőn, egészen addig, amíg el nem megy az internet. És akkor hirtelen kiderül, hogy ebben a OneNote jegyzetfüzetben semmit nem tudok megnézni, nem tudom megnyitni a másikat, mert ez már csak a felhőben létezik, és most pont nincs internet. Tehát ez nagyon sok felhasználót a mai napig váratlanul ér, mivel olyan jók a rendelkezésre állásai az internetképes eszközeinknek. És rögtön tovább megyek, a tárolásnál az is marhára fontos lesz, hogy mekkora fájlokról beszélünk, és ez szerint is szoktuk ugye csoportosítani, hogy milyen fajta adat, hogy ez egy táblázat, meg dokumentum adat, ez egy mondjuk log, ami leírja a korábbi történéseket a rendszereinkben, ez egy videó, vagy egy fotó, vagy valamilyen médiafájla, legyen az egy podcast hanganyag, például, amit tudunk tárolni felhőben, vagy át tudunk küldeni egy fájlküldő rendszeren, vagy kitalálunk egy harmadik megoldást, csak ahhoz nem mindannyian fogunk hozzáférni. Tehát ilyen problémák vannak. Vagy ugye hol lehet még ez adat? Minap előfordult velem, hogy kaptunk külföldről egy projektadatot pendrive-on. És akkor én természetesen rendkívül alapos ember lévén egyből a céges felhő alapú tárolóhelyre felmentettem egy mappába. Csak kiderült, hogy egy partnerszervezetnek is szüksége van ezekre az adatokra, és megpróbáltam 3 napon keresztül az IT segítségével azt a mappát megosztani egy külső szereplő, nem 1-2-3 összesen külső szereplővel egy partnerszervezetnél, és utána 3 napig nem sikerült ezt megugrani, utána átvittem a laptopomat a partnerszervezethez, és ott kibontottak egy pendrive-ot, és a gépemről lementették. Na, ez hosszú történetre sikerült, de hogy még ezeket a csoportosításokat azért szerintem érdemes tudatosítani azokkal, akikkel adatokról beszélgetünk. És egyben elmondtad azt is, hogy mi a legnagyobb problémája az adatsérülékenységnek. Mert hogy fizikailag az történt, hogy kerestél egy megoldást, mert haladnod kellett volna a projektedben, amivel az IT fizikailag nem tudott mit kezdeni, és ezért azonnali hatállyal gyakorlatilag létrehoztatok egy olyan szituációt, ahol megosztottál egy adatot, de nem biztos, hogy a céges policy ezt megengedte volna. Igen, én a Zero Trust világából jövök, tehát mi az, hogy bedugtad a céges laptopodba a pendrive-ot, és azzal bármilyen műveletet tudtál
Tehát te is film brutusz, tehát nem szabad ilyet tenni, és tulajdonképpen a Pandora szelencéjét tehát IT biztonság szempontjából a Bring Your Own Device mozgalom hozta el, amikor hozd be a gépedet, amin ki tudja, milyen beállítások vannak, csatlakozz fel az Enterprise hálózatra, és hozd el az összes, ki tudja mit, pumuklit otthonról, szabadíts rá hálózatodra. Tehát abban a világban, az ideális világban, ahol az Zero Trust megközelítés működik, nem tudtad volna ezt megcsinálni, hogy bedugod a céges gépedbe a pendrive-ot, és bármit írhatsz rá. Igen, tehát fizikailag ott le van tiltva a pendrive. Hogyne, én nagyon sokszor dolgoztam bankokban például, és ott ez abszolút nem működik mindaddig, amíg egy kivételkezelési engedélyezési folyamatot nem indítasz el. Igen, de Tájföld messze van, de ott is engedik, nem. Na, tehát, hogy abszolút témánál vagyunk, tehát ez mindig egy egyensúlykeresés, ugye a haladjunk, dolgozunk, és a vigyázzunk, baj lehet között. Na most kanyarodjunk el egy picit az ilyen nagy szervezetektől a kisebb szervezetekig, ahol nemhogy nincsen az egyensúly annyira figyelembe véve, de hogy általában teljesen eltolódik a haladjunk, dolgozunk, nem tudjuk, nem baj, hogy mi baj lehet, mérlegnyelv felé. Hogy néz ki egy ilyen környezetben mondjuk az első lépése annak, hogy adatmentés? Mert tehát az is egy nagy probléma, amikor biztonsági veszélyek vannak, betörések, túlterheléses támadások, nem tudom. De most engem kifejezetten az érdekelne, hogy ha emiatt valami baj van, és mondjuk valahol már nincs ott az adat, ami ott volt, akkor honnan tudom előkeríteni, honnan tudok visszaállítani, hogyan tudok, mit tudok csinálni akkor, hogyha sérült az adatom. Vagy mondjuk a pendrive-on volt, és akkor a pendrive mágneseződött, mert azt tud. Hát én azt mondanám, hogy a 2023-as év nagy indián könyve az a mentési terv nevű füzetke, vagy dokumentum lenne, ami pontosan a te kérdéseidre adja meg a választ. Milyen adataim vannak, mely adataimra van szükségem azonnal, kicsit később, gyakran, stb. És hogyha elkövetkezik az a szituáció, és most ne a ransomware-re gondoljunk, amelyik jön és settenkedik itt árnyékként mindenki mögött, hanem kiszabadul az ólból a legerősebb a malac, átfut a telephelyen, befut a szerverszobába, utána jön a ló, megrúgják a szervert, az így átalbucskázik a fején, mint a nyuszia. Jumanji zajlódik le. Jumanji-szen gondoltam, csak hát az orrszarvú az nem házi állat, legalábbis még ezen a héten a Kárpát-medencében, ezért gondoltam erre a nagyon nagy malacra és a lóra, és megsérül a szerverünk, és a tóba esik, mert az ablak alatt a tó van. Tehát akkor nem jött a ransomware, nem jöttek a gonoszok, a malac és a ló intézett minket. Lehet, hogy két lábon járt, de... Hát felágaskodott ilyetében, hogy a ló azért az egértől fél, a malacot azt nem mindig tudja értelmezni. Tehát, hogy valamilyen oknál fogva a szerverünk kiesett az ablakon, beleesett a tóba. És akkor elővesszük a mentési tervünket, és azt szerint haladva visszaállunk egy olyan mentésből, hogy a telephelyünk zökkenőmentesen működjön továbbra is, és meg tudjuk számolni a malacokat, a lovakat és a kacsákat is. Hát ugye itt most azért, ha megengeditek, akkor a Reality-t azt szeretném egy picit így behozni, jó? Tehát, hogy jöjjön szembe. Egy kicsit jöjjön szembe a Reality. Ugye a mentési terv, elhangzott egy ilyen szó, hogy mentési terv. Hát ugye, hogy fogalmazták a keresztapában, hogy egyszer egy szép napon, mely talán el sem jön soha. Ugye? Most egy olyan esetről beszélünk amikor megtörténik ez, hogy nálunk a mentés szállna el. Hát ilyen nem, ez nem elképzelhető, ilyen nincs. Mi van akkor, amikor bekövetkezik? Mibe kerül, és nem számít. Igen. Na most én között szeretnék némi ilyen kiegészítő gondolatot megfogalmazni, hogy akkor, amikor oda megyünk, akkor nem azért megyünk oda, hogy legyen pajtása az ügyvezetőnek vagy a tulajdonosnak, hanem azért, hogy felhívjuk a figyelmét arra, hogy velünk és a tanácsadási szolgáltatással olcsóbb, utólag sokkal többe fog kerülni, mert azt a költséget nem vesszük figyelembe még az elején, hogy mennyi ideig áll a gyár és ki van otthon. Miközben fizetnünk kell őket, és egyébként megsérül az ellátási láncunk, megsérülnek a bizalmi csatornák, ami nagyon-nagyon sokba fog kerülni. Tehát
Akkor, amikor arról beszélünk, hogy mentési terv, a mentési terv az kifejezetten arról szól, hogy hogyan tudjuk visszaállítani a gyárat, és mennyi idő alatt kell visszaállítanunk a gyárat. Ez nem az ördögtől való, ennek az elkészítésében igen benne lesz az is, hogy vannak olyan adatok, amik valamilyen gépen valahol le vannak tárolva. És hogyha én nem szeretem a ransomware-t kihagyni, hiszen mindenki azt gondolja, hogy ha a ransomware támadáskor nekem a felhőben van tárolva az összes adatom, akkor a felhő majd megvéd. Hát megvéd engem, hogy hozzáférjek a ransomware által titkosított adatoktól. Attól mindenféleképpen meg fog védeni, miközben nekem arról nincs mentésem és nincs visszaállítási pontom. Kedvencem a költségvetés. Mostanában a LinkedIn-en látom, hogy a költségvetés 1, 2, 3, 4, V1, V2, V10, V14. Tehát fizikailag azokat a fájlokat nem határozom meg, hogy változáskezelésként mikor és kinek van a joga törölni. Meddig és milyen időtávon kell tárolnom. Ezekre nem fordítunk időt, mert egy kis vállalkozásban mi a lényeg, hogy menjünk és végezzük el a dolgunkat. Küldjünk ajánlatot. Elküldtük ajánlatban, Wordben elküldtük. Figyelj, arra járok, aláírom, nyomtassátok ki. Az aláírás megtörtént, a teljes szervezet nem tudja, hogy alá van írva, de tudja, mert telefonon visszaszólt a főni, hogy hát akkor most mehet ez a munka. Ezt az aláírt példányt, ezt valamilyen aktatáska rejti, mert hogy ez is egy adat, ami szintén nem kerül be digitalizálva a rendszerbe, de 2 hónap múlva, akkor, amikor a projekt mérföldkőhöz ér, akkor vadul elkezdjük keresni. És számlázunk, mit számlázunk, teljesítettünk, elfogadják, nem fogadják el. És hogyha közben történik egy nem várt esemény, ugye? Bármilyen módon megjelennek az orszarvók és széttapossák a szerveremet, és a papír van meg, akkor arra szoktak hivatkozni, hogy látjátok, a digitalizáció nem ér semmit, mert ha nem lenne meg papíron, akkor igazából vissza se tudnánk állítani. És én azt gondolom, hogy ez az a megközelítés, amiben elhitetjük magunkkal, hogy jó az, amit csinálunk. Mit gondoltok erről? Nekem nagyon tetszett ez a példa, amikor kinyomtatod, és az ügyvezető aláírja. Munkám során elég sok céggel beszélek, mind rendszerintegrátor partnereinkkel, mind végfelhasználókkal, és a KKV szektorban dolgozó emberek büszkén mondják, hogy nekik van mentésük, és van egy ilyen NAS. Tudják, mi a NAS? Ez nagyon jó, és rajta van a hálózatukon, és Közzál a Google-el is. Aki esetleg nem tudja a hallgatók közül, annak mit mondanál, hogy mi az a NAS? Egy olyan Winchester, amit a Ethernet kábel végére rádugtál. Csak nagyobb és drágább, és esetleg több Winchester fér bele. És hogy legyen meg a 2 telephelyes mentés, így az ügyvezetőnek a házában van közvetlenül a PlayStation mellett. Igen, és akkor ilyen esetben szoktam azt mondani, hogy nagyon jó, hogy csináltunk mentést, de mivel ugyanazon a hálózaton van, mint a többi gépünk, ha nem az orszarvú jön letaposni a szervert, hanem mondjuk a ransomware, akkor van egy ilyen eléggé látványos adat, a 2022-es év összes ransomware támadásából 93% azzal kezdte, hogy letörölte a mentést. És azt te nem veszed észre, mert tudsz nyomtatni, látod a fájljaidat, minden megy rendesen, de már mentésed nincs. És akkor utána egy kicsit várnak, mást is csinálnak, ugye bekódolják az összes adatodat, jön a képernyő, hogy kedves Zoltán, kedves László, kedves Richárd, akkor ennyi időn belül szeretnénk kérni XYZ mennyiségű bitcoint, és akkor visszakódoljuk az adatokat. Tehát tulajdonképpen visszatérve a gondolat elejére, amikor én beszélgetek a KKV szektorban dolgozó partnerekkel, én azt szoktam mindig kihangsúlyozni, hogy ez a korábban említett immutable copy, ez hol van? Tehát a VHS kazettemből kitörtem a műanyagot, az hol van? És ha jól csináljuk, akkor ez úgy van elhelyezve, hogy nincsen a hálózatunkon. Annak ellenére, hogy ha hálózatunkon lenne, sem tudnák letörölni feltétlenül, mert ez egy olyan valami, egy időzáras dolog, hogy addig nem tudsz hozzáférni, amíg el nem telik az idő, amit beállítottál. Egyszerű hasonlattal ülünk a bankfiókban, mi 3 vagyunk az ügyintézők, valaki beront egy hatalmas puskával, és azt mondják, hogy azonnal nyissa ki azt a széfet. Hozzá kell férnem a, nem tudom, drága kövekhez.
És akkor Zoltán kedvesen rámosolyog, hogy nagyon szép fegyvere van, nagyon jól csinálta, a símaszk is tökéletes választás, jöjjön vissza 3-5-kor, és akkor ugyanezekkel a cuccokkal, és akkor ki tudjuk nyitni, mert időzáras, tehát hogy ezt nem tudunk más tenni. Az Immutable Copy-nál is így működik ez az időzár, és akkor 2 visszaugorva, azok a szervezetek, amelyek felismerték, hogy már pedig kell, hogy rendelkezzenek immutable copy-val, tehát megmásíthatatlan mentéssel, ők már tulajdonképpen nyertek. Mert az ő mentési tervük már olyan szintű, hogy felismerték ennek a fontosságát, és tényleg mindegy, hogy az ország rúgja bele a tóba a szervert, vagy a ransomware, nekik lesz egy olyan mentési pontjuk, ahova vissza tudnak állni, és itt ugye Zoltánon látom, hogy mindjárt mondja, hogy de az mikor van? Mennyi az a megengedhető idő, amíg nem szeretnénk működni, vagy nem tudunk működni? Ez van, aki nem is tudja meghatározni. Tehát azért álltam meg így a kérdés feltétellel, mert most beszéltünk KKV-król, és ugyanakkor pedig ugye maga a mentés és a mentéshez tartozó visszaállítás, mondjuk gyárak esetén, tehát termelőüzemekről beszélek, ott azért üzletkritikus is. Tehát, hogyha mondjuk egy CNC program van abban a mentésben, mert miért ne fordulhatna elő, tehát CNC lángvágás, CNC megmunkálás programokból áll, azok el vannak mentve, és én mondjuk egy olyan megmunkálási részfolyamatnak a tervét, amit betápláltam, tettem rá fizikailag mentésre, és az tűnik el. Olyan gyárak esetén, ahol a legképzelhetetlenebb apokaliptikus szenárió az, hogy 1 órára leáll a termelés, ott 15 perccel korábbra is vissza kell tudni állni, ami többbe kerül, mint a tegnapi állapotra vissza tudok állni, és több adatnak a struktúrált végiggondolását jelenti. Viszont van még egy olyan időzített bomba ebben a kérdésben, hogy ugye azt feltételezzük, hogy a gyárban működő összes PC a Windows legújabb operációs rendszerével, és annak is a H2 tegnap délután felpecselt változatával működik. Jellemzően nincsenek is hálózaton. Pontosan, hogy itt valójában ezek a gépek nincsenek a domainben, nincsenek a hálózaton, SCADA-t futtatnak Windows XP-n. A Windows XP nem a múlt héten lejárt operációs rendszer. 3 hete, mindig ezt mondják. Mindig azt mondják, hogy 3 hete. És képzeljük el azt a helyzetet, amikor valamilyen figyelmetlenség miatt ezeknek a gépeknek nincsen mentése. Ugye el kéne magyaráznunk, hogy mi az, hogy SCADA. Várjatok, bocsánat, egy nagyon fontos pontosítás, mert megint a gyakorlati tapasztalat. Tehát, hogy azért ezt a mondatot úgy tudom gyakorlati tapasztalattal alátámasztani, hogy van egy 1967-es Koda vágógép, ehhez tartozik egy patch, amivel XP-re sorosporton működővé tették, de egy 133-as Pentium, és abból a korból való számítógép, amikor ezt megcsinálták, az tartozik hozzá. Nem, hogy a hálózaton nincs, hanem mentve sincs, csak működik egy olyan szoftverrel, ami üzemeltet egy egyébként már nem létező programozó által feltelepített ex-és programot. Erre milyen megoldásunk van? Tehát ezt a környezetet, most úgy is kérdezem, hogy ha tőlem kérdezik, én erre eddig nem nagyon tudtam válaszolni, mert a virtuális környezetben már nem úgy működött, meg nem lehetett vele mindent megcsinálni, ráadásul egyszer volt föltelepítve. Tehát, hogy ez az egy lövésed van. Tehát, hogyha a komputerbontóval nem vagy jóba a sarkon, és nem tudsz hozni hozzá tartalék alkatrészt, akkor fizikailag ezt a gépet nem lehet újra. Tehát, hogyha kiesik a Winchester, ha kiesik a program, ha kiesik a gép. Ez a 3-as, ha megvan. Itt vissza kell menned 1996-ba, és hogyha nincsen a szomszédodban a legjobb címbarád, aki a komputerbontó, akkor nem tudsz ilyen hardware eszközöket szerezni. Mi és a hallgatók legnagyobb szerencsére azért a cégek erre gondoltak. Én mondanék egy kiragadott példát, ugye a HRP kínálatában van több mentési gyártó, az ArcServe az 1983 óta létező cég, és mivel az 1983 korábban volt, mint 1996, akkor vélhetően nekik van erre megfejtésük, tényleg van, nagyon leegyszerűsítem, oda kell mennünk ahhoz a fizikai géphez, tehát nem a felhőn keresztül a Pumunkli megcímezni a problémát, fizikailag oda megyünk, beledugunk valamit ebbe a gépbe, azt oda szigetelő szalagozzuk a powerbanket és a Winchestert a gépházhoz,
és egy agentet elindítunk, ami az általunk beállított paraméterek mentén rendszeres mentéseket csinál. Viszont ezzel még nem oldottam meg mindent, mert hogy le van mentve. De hova állítom vissza? És akkor itt jönnek azok a bare metal recovery megoldások, hogy egy nem hardveresen pontosan olyan gépre is vissza tudod állítani, úgy, hogy az elinduljon. Nyilván ez egy külön podcast sorozatot igényelne, hogy ezeket a megoldásokat pontosan ismertessük műszaki szempontból, de 100 szónak is egy a vége, van erre megfejtés, és viszont ez az a szegmens, amit a mentési tervben egyből nem írnak bele. Mert hogy ezek nincsenek szem előtt. Ezek a gépek mindig is működtek. Ez nem is Windowsos gép, ez valami olyan, ami már akkor is ott volt, amikor a legújabb 10 kollégát felvették. Nyilván mi a cégnél mindenféle telepítünk, akár igazi gépre, akár virtuális gépre, és kipróbálgatjuk ezeket a dolgokat, tehát nem a PowerPoint felolvasó esnek a tapasztalataival futottunk neki a dolognak, de ahogy te is említetted, ez kritikus. Tehát ezeket nem szabad kihagyni, és ugye van ez az ábra, hogy mennyi volt az informatikai biztonságra fordított összeg támadás előtt és támadás után. Az egyik csuportban ilyen 3 aranytallér van, a másikban 49, de itt most a ransomware-től függetlenül az a gép simán tönkre mehet azért, mert megint elmegy az áram, és az annak a gépnek a tápja már nem bírja el, hiszen 67 óta működik. Ezzel abszolút tudok példákat hozni, amikor a mentési tervemnek az egyik felében benne volt egy agregátor, és lehúzták, mert minek. Majd másnap a teljes irodaházat és a gyártást hazaküldtük, mert fizikailag áramszünet volt, és a szomszédból próbáltam meg egy fűnyíró agregátorral az éppen aktuális szervert feléleszteni, hogy egy szemmel jól látható összegű pályázathoz a fájt, azt be tudjuk adni. És a szomszéd boltban nyomtattuk ki magát a pályázati anyagot, mert ugye papíron kellett beadni. Na, ez egy nagyon jó hasonlat, vagy nem hasonlat, hanem példa abból a szempontból, hogy nem csak egy gyárnál van ez, hogy hát maximum 1 órára állhatok le. Tehát, hogy a termelőüzemet azt ne úgy gondoljuk, hogy ez csak az, amikor ott fizikai futószalagok, meg talicskák, meg nem tudom, mik mozognak egy helyen. A termelőüzem egy szolgáltató cég, és egy reklámügynökség épp olyan termelőüzem. Köszönjük a pólót, és akkor például itt a grafikák, hogyha eltűnnek a gépről. Amik nem kis fájlok, teszem hozzá. Tehát ha vissza is akarjuk állítani, akkor ott még az is kérdés, hogy ezt mennyi idő alatt tudom valamiről valamire áttölteni. De most nagyon belemelegettünk, és én ezt szeretném feloldani a közönség fejében. Lehűtenek minket. Igen, és szeretnélek titeket megkérni, hogy emlékezzetek vissza remélhetőleg gyerekkorotokra, de ha nem, akkor a kora felnőtt korotokra. Kinek mi volt az első számítógépe, amit használt? Ez egyébként trükkös módja megkérdezni egy nőtől, hogy valójában hány éves ezzel a kérdéssel tudja. Most nem akarom sem megerősíteni, sem cáfolni. Mi itt férfiak ülünk egymás között ebbe a mai podcastadásban. Szóval volt női vendégünk, ott más személyes témát választottam. Reméljük, nem vesztjük el a női hallgatóinkat. Most nyerjük meg. Na Zoltán, most te leszel. Én leszek? Jó, Commodore 16. Jó, hát én ennek a többszörösével indítottam, én a Commodore 128-al indítottam 1986-ban, és abban benne volt egy Commodore 64-es, egy Commodore 128-as, és egy úgynevezett CPM operációs rendszert tartalmazó valami, amit kicsit ez olyan, hogy gyakoroljunk arra, amikor command line-ban akarunk egy folderrel beljebb vagy kijebb menni, egy kiváló megoldás volt, nagyon kevesen használták. A leggyakrabban én is Commodore 64 üzemmódban kapcsoltam be, és akkor a Wizard of War és társaival játszottam. Tehát, hogy én így kezdtem. A Commodore 16-on neked akkor kazettás egységed volt. Igen, és a 64-en is először. Igen. Az egyébként nekem is volt kazettás egységem, és az milyen jó hangja volt. Ez egy jobb játék, ennek más a hangja. Nem, ez 90 perces kazetta. Az a baj, hogy felfoghatatlan. Tehát van egy 17 éves lányom, ugye ezt, aki hallgat bennünket, mert többször hallhatta, de hogy felfoghatatlan az, hogy 90 percen keresztül ültünk egy monitor előtt, amit töltött. Tehát ugye a 90 perc, ez 2x45, tehát nem úgy kell elképzelni, egy darab kazetta, A-B oldal, tehát hogy így pont a podcast felvétel elején beszélgettünk erről, hogy tudják-e a mai fiatalok, hogy mi az, hogy amikor azt mondjuk, hogy B oldal,
A B oldal az azt jelentette, hogy amikor lejárt az A oldal, ami 45 perc volt, akkor át kellett cserélni. Kivettük a kazettát. Tehát fizikailag megállítottuk, kivettük, betettük, és 40 percig további töltések kíséretében megvártuk, ameddig a játék betöltődött, és ezért is volt fontos, hogy minél tovább tudjunk játszani, mert amikor vége volt a 3 csapás után a játéknak, akkor utána kezdődött a töltés ismét. Vagy a Choplifter nevű helikopteres játék volt még nagyon jó, amikor embereket, lakosságot kellett megmenteni. Azt aránylag gyorsan be tudtad tölteni kazettáról is, mert ez egy kisebb volt. Több olyan játék volt, ami egy kazettán, tehát lehetett rendelni, de most tényleg nosztalgiázunk, és kazettákról fogunk beszélni. Tehát, hogy volt olyan rendelős oldal, nyilván ezt újságban volt tehát hogy ez nem így volt, hogy fölmentem egy online shopra, és akkor ott betettem, hanem ilyen elteltek hetek és hónapok, mire megjött az a kazetta egység, ahol össze volt válogatva az a játékmennyiség a kazettán, amivel tudtál játszani, és akkor ehhez képest volt üdítő változatosság a floppy megjelenése. Igen. De érdekes, hogy fizikailag el kellett mennünk helyekre, hogy megkapjuk a legújabb játékot. Igen. Nekem eléggé nem szokványos módon Szíriából, tehát Damaszkuszból el kellett mennem Libanonba a szüleimmel együtt, gépjárművel, és ott tudtuk megvenni a helyi szupermarketben a kazettákat, illetve flopikat, amiket te is említettél, és 2 nyelvű felirata volt, mert arabul is rá volt írva, hogy Wizard of War, meg angolul is. És onnan vannak. Tehát fizikailag oda kellett menni. Nem volt ez, hogy tudsz egy jó weboldalt, ahonnan letöltem Wizard of War, nem gyalog mész oda, sőt, határon is át kell lépned. Laci? Nekem megvan a Commodore világ, de csak barátokon keresztül, kölcsönben is volt nálam egyszer, úgy emlékszem. Meg volt, én Foton, ahol felnőttem, ott volt egy kis ilyen vegyesboltszerűség, ahol az ablakba ki volt téve, és ki volt vezetve 2 ilyen kontroller az ablakból az utcára, járdára, és ott lehetett gyerekeknek játszani, és ott megvolt ennek a teljes gyermek hierarchiája, hogy te ott hogy kaptál kontrollert, hogy meg volt beszélve, hogy akkor ameddig valaki bírja, nem esik ki, akkor ő addig azt nyomhatja, volt akkor a Super Mario-ba, aki 1 óra 10 percen át nem volt tecserélve, és akkor ott álltál és nézte, és nem tudtad, hogy 10 perc múlva kerül sorra, vagy 2 óra múlva. De ott összeverődtünk időnként 10 is. Nekem viszont otthon az első gép, amit használtam, az édesanyám 286-os PC-je volt, mert ő munkaügyileg kapott egy ilyet, ami Excel tudott otthon futtatni. Az Apache nevezetű program kötelező tartozék volt minden ilyen típusú gépen, 286-ostól, a helikopter szimulátor. Igen, nekem a Patience meg az aknakereső volt, ami rémlik, meg nyilván volt más. Ez még DOS-os volt, Laci. Igen, nekem a DOS konzol az egy ilyen otthonos érzés. A mai napig, ha látok egy ilyet, én nem megriadok tőle, hanem így visszarepülök az otthonos gyerekkorba. De hogy visszarepüljünk a gyerekkorból a mába, hoztam egy statisztikát, és nem akarok idegen tollakkal ékeskedni, de Ricsitől kaptam. Azt mondja, hogy ugye felhő alapú szoftverekről beszélgettünk egy csomót, hogy ott akkor hogy vannak a mentések. Nézzük meg, hogy vannak azok az esetek, ahol nem volt túl átgondolt a mentési indián könyv. Az Enterprise Strategy Group a következőt kutatta tavaly, hogy ha adatvesztés volt bárhol egy ilyen felhő alapú, vagy másszor SaaS, Software as a Service környezetben, akkor az minek köszönhető, hogy adatvesztés történt. 2/3 az eseteknek 3 okra volt visszavezethető, nem több, 3 ok. A legnépszerűbb, de nagyjából egyébként egyenlő arányban, tehát mondjuk nem is a sorrend a lényeges, vagy szolgáltatás kimaradás miatt károsodott az adat, vagy véletlenül törölték az adatot valaki a cégtől, jellemzően, vagy rossz indulatú támadás. Tehát vagy csak a harmadik a 3-ból a rossz indulatú támadás. Az első 2, az vagy a szolgáltató oldalon történt probléma, vagy az ügyfél oldalon történt nem rossz indulatú probléma. Nekem erről először az jutott eszembe, hogy ti elhiszitek-e a statisztikát, mert az mindig egy nagy kérdés, illetve, hogy most már ezeknél a gyártóknál, de sokszor a felhő alapú szolgáltató cég mögött lévő infrastruktúra szolgáltatónál, mint egy Amazon, vagy egy Google, vagy nem tudom, ezek a nagyok, 20-30, akár 40 év tapasztalata van arról, hogy mi az, hogy adat, amiről mi csak picit beszélgettünk, de ezek az emberek minden nap erről beszélgetnek évtizedek óta, és hogy hová tudom
menteni úgy, hogy az meglegyen. Több évtized, hogy akkor most hogy itt tartunk? Mit gondoltok erről? Ez a statisztika egyébként azt mutatja meg, hogyha ilyen bulvárosan szeretnénk fogalmazni, hogy bulvárosan. Nem olvastuk el a szerződést, ami előtt a Yes-t megnyomtuk, mert amikor egy ilyen software as a service szolgáltatást veszünk igénybe, a legismertebbet említeném Microsoft 365, van Wordünk, Excelünk, PowerPointunk, mentünk, nem emlékszünk, hogy ezt hova mentettük, de meg szokott lenni. És akkor tulajdonképpen annyi van a szerződésben, teljesen egyszerű, hogy a Microsoft garantálja, hogy azt az infrastruktúrát, amit ahhoz kell, hogy ott legyen, hogy mi el tudjuk indítani a szoftvereket, frissíti, ad áramot a szervernek, rendszeresen patcheli, és benne van a szerződés 1.6b pontjába, hogy please use a third party software for your data backup. És akkor ezt nem szokták elolvasni, mert nem emlékeznek. De szerencsére erre azért nagyon könnyű gyógyír van, tehát föl kell bérelni egy jogást és átírni a szerződést? Hát nem, ez éves szinten tényleg ilyen pár száz euróból megoldható. Én amikor ilyen jogászokkal beszélek, tehát ügyvédi irodákkal szoktam beszélgetni, akkor olyankor azt mondom, hogy tulajdonképpen annyi pénzből megvan oldva teljes éves mentése 100 backup esetén, mint amit 2 óra alatt megkeres, hogyha 2 garázs eladási szerződés megcsinál, és tulajdonképpen azok után, hogy ráébrednek, hogy elfelejtették ezt a dolgot bepipálni, és venni egy third party mentőszoftvert, ezt teljesen egyszerűen meg lehet oldani. Viszont maga a statisztika arra nagyon jól rávilágít, hogy az emberi figyelmetlenség az mindig benne van. Ez a véletlenül letöröltem egy egész folder, tehát mi dolgom volt ott, tehát miért volt jogosultságom, letörlési jogosultságom ahhoz a folderhez, miért nem csak olvasási jogom volt, ami ugye túlmutat a mentési terven, itt inkább ezek a beállítások, hogy ki mihez férjen hozzá, mit tudjon csinálni. Más kiejtéssel az eset az asset, és hogy ezeknek a hozzárendelését azért pont a mentésnél, meg egyáltalán a kockázati mátrixnál nagyon jó lenne ezt megcsinálni. Én hiszek ennek a statisztikának abból a szempontból, hogy a rossz indulatú támadásokat nem tudsz felkészülni a rossz indulatú támadásra, de meg tudod előzni. Úgy tudod megelőzni, most egy kicsit ilyen csak úgy csapongva a témák között, de hogy fizikailag tudom, hogy melyikek azok a könyvtárak, amit nem engedek kitörölni. Tehát azt nem tudja kitörölni. Ezért a fájlt sem fogja tudni kitörölni, vagy olyan környezetet hozok létre, ahol a törlés az fizikailag a kukába megy, de a kukaürítés viszont nem lehetséges. Igen, ez nagyon jó. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy van az, amikor én letörlöm, és nem akkor jut eszembe. Tehát, hogyha a saját számítógépemben nézem, akkor mint a havonta szoktam átnézni magát a kukát. Biztosan van-e benne olyan, amit nem véletlenül raktam oda, vagy kijelöltem többet, és óhatatlanul mondjuk egyel több marad benne. Tehát én is tévedek, mert hogy az emberek tévednek. De hogy fizikailag nekem azt azért nem ártana tudnom, hogy milyen típusú fájlok honnan tűntek el, de ezt például egy OT környezetben hogyan tudom statisztikázni, hogy növekedett a mentés. Tehát ugye akkor, amikor én nézem a biztonsági rendszereket, a biztonsági rendszerek mire riasztanak? Normáltól eltérő eseményekre. De azt el tudjuk-e fogadni, hogy egy rendszer, amiben nekem adatok vannak, ugyanúgy kéne, hogy figyelmeztessen engem, hogyha normáltól eltérő törlési mennyiség keletkezik. Tehát, mert nem. Tehát azt tudom mondani, hogy az elmúlt mondjuk 15 év mérlegében elképesztő módon az adatmentésre specializálódott cégek éltek meg, fizikailag nem látták, nem volt riasztás, nem kapott senki riasztást arról, hogy eltűnt a teljes Winchesteren lévő összes könyvtár, pedig csak egy figyelmeztetést kellett volna beklikkelni, hogy figyelj, a 15. könyvtár törlésnél azonnal állítsd meg a folyamatot, és kérdezd meg egy jogosultsággal rendelkező személytől, hogy ő tud-e róla. Illetve a robotok vagy rendszerek által küldött figyelmeztetések kihez mennek,
és hogy milyen mennyiségű figyelmeztetést kap. Ugye a CM rendszereknek, amelyek az ilyen anomáliát, a logokat elemzik, és a hálózati forgalmi anomáliák alapján küldenek riasztásokat, ott sem mindegy, hogy az a rendszergazda, aki kapja, az egy nap 4 ilyet kap, vagy 4700-at. És ugye tulajdonképpen a logelemző termékeknek a létjogosultsága is ebből fakad, de hogy ilyen közérthető példát mondjunk ugye Zoltán felvetésére, a HRS általában kedden éjjel 2 és 3 között nem szokott adatforgalmat generálni a notebookjáról, de hogyha azt látjuk a logelemző adataiból, hogy 1,4 terabyte adat ment ki az ő notebookjáról, az valamelyik porton, akkor hát vagy hazastreameli az Excel-t Full HD-ban, vagy valami más történik, esetleg rossz indulatú. És akkor nyilván itt jön egy automata figyelmeztetés, de nagyon fontos, hogy ezt kikapja meg. Egy alvó rendszergazda, egy AI? Vagy egy AI, ugye lehet hős a rendszergazda, a múltunkban igen, volt egy ilyen podcast, és akkor az a rendszergazda szegény alszik, mert ugye azon a hős, az nem. Ja, a hős az ébren van. Az sosem alszik. Éppen a felmondását írja, mert hős. De hogy ez a nehéz benne. És tulajdonképpen, hogyha azt az alertet jó helyre küldjük, tehát valaki, akár egy AI érzékeli, azonnal lezárja azt a portot, ahol az éjjel 3-kor a HRS gépéről szivattyúzzák ki a céges adatokat, és a rendszergazda nyugodtan alhat tovább, mert jól állítottuk be a folyamatot. Tehát, hogy ez nem közvetlenül adatmentés, de akadályozzuk meg, hogy kiporszívozzák a céges adatainkat. Igen, ez az Zolinak egy visszatérő gondolata itt a Digit Podcastban is, hogy akkor működik jól a cég, ha az IT-s unatkozik. Igen. Ha az IT-sok nyüzsögnek és izzadnak, akkor ott valami nem jó. Azt újra kell, azt a folyamatot, ha szabad így fogalmaznom, most találtam ki, hogy van ilyen, hogy folyamat. Tényleg? Hát beszéljünk már a pénzről, mert hogy így nagyon kerülgetjük a forrókását. Egyszer már előkerült, hogy itt néhány garázsszerződés áráról beszélgetünk. Hadd menjek vissza megint az időben. Egyetemista koromban DJ Rozsda barátommal egyszer beszélgettünk, hogy kinek mi volt az első nagy költése a saját zsebéből, hogy akkor összegyűjtött zseppénzből nem tudom micsoda. Na most ő elmondta, hogy neki az első motorja volt ez. Egy Simpson motort vett belőle, ilyen akkori több 100 000 forintért. Nekem meg az első erős laptop volt ilyen, ami akkor $500 000 forintba került, felfoghatatlanul nagy összegbe került, de hogy én tudtam, hogy ezre, meg arra, meg amarra akarom használni, és a 6. volt a listámon, hogy a játékok közül mi fog menni rajta, tehát hogy nem azért. És ez az emlék, ez arra ösztökél, hogy most is felfedezem ezt az érzést mondjuk ügyfeleknél, vállalkozásoknál, hogy most beruházok, most megújítom a céget, most már komolyak vagyunk, most már vannak ügyfelek, visszatérő, van cashflow, növekszünk. Pickner Péter fogalmazott így nemrég az adásunkban, hogy tegyük rendbe az informatikát, eljön ez a pillanat, és akkor költenek rá. Na és akkor vajon rajta lesz a listán az a néhány dolog, az a néhány hardveres meg szoftveres adatmentő megoldás, amiről most beszélgetünk, szerinted, Ricsi? Hogyha az illető környezetében történt látványos adatvesztés, vagy... Tegyük fel, hogy nem történt. Megmondom, miért kérdezem, mert hogy ott és akkor van rá egy keret. Ugye? Tehát, hogy mindenképpen egy nagy pénzösszeg ott van. És arról beszélgetünk, hogy abból mit veszünk. És ott vajon ez mekkora fájdalompont, hogy vegyünk már még egy ilyet is. Tegyük fel, hogy annyira nem idegen számára a történet, hogy sose hallott arról, hogy mentés, azért talán ez ma már ritka. Tehát, hogy úgy, ha ő nem is, de valamelyik kollégája be fogja dobni a workshopon, a brainstormingon, mert ilyet is szoktunk néha mondani. Az agyviharzás nem honosult meg, tehát szerintem mondjuk úgy, hogy az ötletelő megbeszélésen be fogja dobni a kollega, hogy akkor gondoljunk már, és veszünk, nem tudom, 15 laptopot, meg 3 operatív technológiát, meg egy szerver, tehát hogy akkor hogy fog ez biztonságosan működni? Ez mekkora plusz költség? Én azt mondanám, hogy
kétféleképpen közelítik meg a vállalkozások ezt a kérdést. Az egyik, hogy mindent megveszünk, hogy a miénk a vas, meg miénk a licenc, minden a miénk, és ott van az X emeleten abban a szobában. Nincs összerakva. Vagy akármi as a service. Mentés as a service, borús időjárás as a service, siker as a service, mindent tudunk így, és akkor ezt még meg lehet úgy közelíteni, hogy még ha meg is akarjuk venni a vasat, az összeset, akkor ezt egy ilyen komplett szolgáltatáscsomaggal együtt 4 évi fix havidíjjal is meg tudjuk venni. Tehát, hogy az ő költségvetésükben én azt mondanám, hogy egy visszatérő havidíj formájában a legcélszerűbb ezt becsomagolni, mert akkor mindig a legmodernebb eszközök állnak rendelkezésre. Ha ők ilyen, most említettük ezt a Software as a Service SaaS backup megoldást, ami a Microsoft 365-öt lementi, itt akkor nem kell azon gondolkodni, hogy a Microsoftnak mi mindent kell fejlesztenie ahhoz, hogy fusson az Office. Ez a valami, bármi is, amit vettünk, ez mindig az adott hónapban elérhető legmodernebb valamink lesz. Ez olyan, mintha vennénk egy webáruházat, ahol cipőt és pumukli matricát árulunk. Pumukli matricát a copyright miatt nem árulhatunk, de még cipőt árulhatunk, és minket nem kell, hogy érdekeljen, hogy ott milyen adatbázis motor van a webáruházban. Havi 10-20 ezer forintért van egy működő valamink. Én a mentésnél is azt mondanám, hogy egy fix havidíjat kalkuláljunk bele, és azok a szakértők, akik már láttak mentési tervet, ne Isten le is van mentve, nekik a mentési terv, el fogják tudni mondani, hogy a mi vállalkozásunk méretének és termelt adatmennyiségének megfelelően melyik csomagot érdemes választani. Van olyan egyébként, amikor az informatikus bedobja a kézigránát kérdést, hogy jó, de nekem 1 petabyte kapacitásra adjatok árat. Akkor oké, adunk neked 1 petabyte kapacitásra árat, de össze nézzük meg, hogy mennyi az 1 petabyte, ha most vagy 39 éves, és minden nap 3000 darab 12 megapixeles szelvit csinálsz magadról, és ezt minden áldott nap csinálod, akkor az 1 petabyte-ba életed végéig el fog férni ez a selfie mennyiség, de megnyugtatlak, 6 petabyte-ig tudunk neked adni árat mentésre. Szerencsére nem lesz ennyire szükséged, de műszakilag lehetséges. Én azt szeretném mindenkinek javasolni, hogy a szakértő, ért ahhoz, amit csinál. Nem azért van, tehát érdemes számolni egy ismeretlen területen, meghívni egy független szempárt, átnézni azokat a gondolatokat, ami egyébként a üzletünknek, az üzlet folytonosságát képes garantálni más szemszögből. Nem az informatikust szeretné egyetlen szakértő sem Szent Inkvizíció alatt purgálni, ha már a mentésről beszélünk, hanem azt szeretnénk elérni, hogy az informatikus is tudjon olyan segítséget kapni egy tanácsadáson belül, ahol az általa kezdeményezett és elhalt fejlesztési lehetőségeket a vezetőség között tudjuk körülbelül úgy, mint egy 3CPO tolmácsrobot vagy ilyen elmondani, konfigurálni, beárazni, ahol igen, szerepet kaphat végre a mentés is. Mert azt látom, hogy a mentés ez a NAS-sal lett egyenlő. Igen, ha van NAS-om, van mentésem. És nem számít, hogy egyébként a NAS az valóban ugyanolyan Winchestereket tartalmaz, amit a boltban meg lehet venni. A NAS-t lementjük? Vagy azt gondoljuk, hogy a NAS az örök élet és tovább működik. Miközben áramszünetek jönnek-mennek, és nem adunk mellé üzemmentes tápot. A végtelenbe is tovább. Ez nem a NAS gyártók jelszava? Nem tudom. Ez a végtelenben is az Buzz Lightyear, ugye Pixar egy kiváló figurája. Viszont én még azt hozzátenném a Zoltán gondolataihoz, hogy az informatikus a legnagyobb szövetségesünk abban, hogy segítsen definiálni az adatmennyiséget, amiről ő tud, hogy áramlik a cégen belül, és tulajdonképpen a külső cég, aki mond egy javaslatot, tulajdonképpen az informatikus gondolatai alapján meg tudja növelni az ő érdekérvényesítő képességét azzal, hogy felhívja. Tehát külső cégnek teljesen mindegy, hogy A-t, B-t vagy C-t fognak választani, ő mond javaslatokat, a cégnek fel kell ismernie, hogy hát mekkora időkiesés az, amivel ő még komfortos, és hogyha visszakanyarodunk
az ipari termelő cégekhez, hát akkor nyilván sem ekkora a helyes szám, de hát ahhoz van egy árcédula, és vannak szintek. Petabájtokat. Igen, hát szerencsére petabájtot nem kell még menteni. Van még egy olyan dolog, ami eszembe jutott, vannak ezek a deduplikációs módszerek. Tehát, hogy nekem van 10 terabájt adatom, szöveg, jó, mert mondjuk mi szövegben dolgozunk, és akkor azt le lehet tömöríteni, most kiragadott példa, akár 2,8 terabájtra. Kivéve, ha kórház vagyunk, mert a röntgenfelvétel, 10 terabájt röntgenfelvételt soha nem fogunk tudni letömöríteni. Igen. Úgyhogy emiatt ugye a vezérgondolat, hogy a megfelelő ágyút a megfelelő verébre, tehát mentésben. Akkor még lenne 2 kérdésem, ami eszembe jutott. Az egyik, hogy egyre többször beszélünk arról, hogy hitelesített adat. Ugye azoknak a mentését, azt hogy kezelitek? Van-e ilyen kérés, vagy volt-e már ilyen opció, amikor hitelesített adatokat kellett menteni? Tehát aláírtam egy szerződést digitálisan. Nekem azt kell eltárolnom. Van, erre is van megfejtés, de proaktívan ezt a témát ritkán hozzák fel. Tehát anélkül, hogy minősítenénk a földünk x milliárd lakóját, maguktól ez a hitelesített adat, mint fogalom nem jön elő gyakran. De ez itt a Digit Podcast, ahol a mélyírásunk a dolgoknak. Igen, itt előjön. Én azt mondanám, hogy az immutable copy se jön elő proaktívan. Tehát én mindig a Tom Cruise 1996-os Mission Impossible 1, akkor még nem volt Mission Impossible 1 a neve, csak Mission Impossible, ugye? Én mindig arra szoktam hivatkozni, hogy emlékeztek arra, amikor egy ilyen kötélen belógatják a Tom Cruise-t, és akkor ott így billeg azon a kötélen, mert egy olyan géphez kell hozzáférnie, ami nincsen rajta a hálózaton, és akkor ott nem áruljuk el, hogyha valaki nem látta, nem csak VHS-en, DVD-n, Blu-ray-en és streaming service-en is elérhető, de neki fizikailag oda kell mennie ahhoz a géphez, mert ott van dolga, tehát az a gép nincsen rajta a hálózaton, interneten nem elérhető, és hogy így próbálom az immutable copy-nak a fogalmát így jobban közelebb hozni az érdeklődőkhöz, és ez a példa egyébként működik, mert hogy ja tényleg neki ott bele kellett mennie, akkor az immutable copy vidéki környezetben az, amit így felrakok a szekérre, elviszem a szomszéd faluba, és ott elrejtem, mert ott biztos nincsen wifi, meg semmi nincsen, és ott biztonságban van. Igen, az a tökéletes immutable copy, de abból nem állsz vissza 15 perc alatt, de nem baj. Ha csak nincs 15 percnyire. Ja, bocsánat, igen, de legalább van egy olyan pontod, ami biztos, az a kitört VHS kazettát megvan, az időpillanatban egy komplett működő mentés. Kivéve, ha elmentetted a zsarolóvírust is. Igen, hát ez egy nehéz kérdés, de csak van belőle egy ilyen mutációs lánc, hogy pedig. A másik kérdésem, mert most a kedvenc KKV példáinkat hoztuk, amikor a cég üzemeltetéséhez kizárólag Word és Excel dokumentumok állnak rendelkezésre, de mi van azzal a szofisztikált vállalatirányítási rendszerrel, ami adatbázisokat használ? Abban az esetben ezt a mentést, ezt hogy lehet elképzelni? Hát ez egy külön podcast. Aha. Ez egy külön podcast. Itt egy ilyen pongyola válasszal én beírném, miszerint mindegyikre van megfejtés, nem csak egyféle adatbázis van ott kint a világban, de nagyon jól nézzük meg, hogy melyik adatbázist mire használjuk, és mennyi idő múlva kell nekünk teljes egészében az egész, ami ott van. Tehát ez egy fájdalmas definiálási folyamat egyébként, tehát ez mentsük el a Word és Excel dokumentumainkhoz képest, ez egy ilyen nyílt törés így a térdünk magasságában hát kb. Igen, és hát ugye itt a jogosultsági mátrix is be fog kerülni, ami hát kedvenc mondatom, hogy a munkaköri vagy leírástól kéne, hogy induljon. Egyébként ezeknél az ERP rendszereknél, de ugyanígy a folyamatirányítás vagy projektmenedzsment eszközöknél is jóval gyakoribb, hogy ők maguk is biztosítanak egy bekapott alaprendelkezésre állásra, magyarul a visszaállítási idő nem túl gyors, nem percek, de megoldják. Tehát, hogy ellentétben az általános irodai szoftvercsomagokkal ez azért jobb szokott lenni ez a helyzet. A másik kedvenc példám, szerintem egy adásban már elmondtam, majd Zoli segít, mert jó a memóriája, hogy volt egy ilyen startup, aztán úgy tudom, hogy nem folytatták,
Az volt a nevük, hogy Beton, mert hogy ez angolul is jól hangzik, a magyar srácok nem kizárólag, de főleg alapították, és ez volt a kitalált szolgáltatás, hogy ők lementik mondjuk a családi fényképeket tartalmazó mappákat egy adathordozóra, azt bebetonozzák, a betonozásnál tesznek bele betontörési sávot, hogy azt ki lehessen, de hogy bebetonozzák, és azt leteszik egy helyre. Volt opció, hogy nálad leteszik a kertben, vagy ez a falubeli példa, ez nagyjából így képzeld el, meg volt opció, hogy nekik is lesz egy ilyen betontömbtáruk valahol, és akkor még az atomtámadást is ki fogják bírni a családi fotók. Szóval, hogy abból ítélve, hogy nem lettek világsiker, szerintem ez a nem minősítve továbbra sem a Földünk 8 milliárd lakóját, ez a látlelet, ez pontos. Még egy dolgot, hogy a hallgatók ne távozzanak enélkül. A biztonsági mentési szakértő outputja az nem a mentési terv, de még csak nem is a mentés. Az igazi output, hogyha valóban tanácsadó, az a visszaállítási teszt. Jó, tehát tesztszót még talán nem említettük, de a heves bólogatásokat köszönöm. Tehát, hogy addig kell eljutni, hogy kipróbáltuk, működik. Sikerült végig kitalálni, hogy mit mentünk, hova mentjük, lementettük, és vissza tudjuk állítani. És ha hiszitek, ha nem, még van olyan bank is, ahol ezen az utolsó lépcsőn 2-szer kellett végigmenni, mert elsőre nem sikerült. És ebből a bankból származik az a híres IT vezetői mondata a felső vezetői találkozón, hogy a disaster recovery site is a disaster. De volt még teendő, persze meglépték, és akkor onnantól jó volt, de hogy ezek nem maguktól működő dolgok, illetve a tanácsadó nekem ne dokumentumokat gyártson. Ettől én mindig a falnak megyek, hogy a dokumentum az egy kommunikációs eszköz, az nem egy output, az a folyamat része, hogy megoldjuk a problémát, de a probléma megoldása az output, és jelen esetben ez a visszaállítási teszt sikere. Igen, nagyon fontos, hogy ráadásul ez a visszaállítás, ez legyen egy olyan automatikus folyamat a mentési rendszereknél, amikor nem kell ott különülnie az informatikusnak ahhoz, hogy megnézze, hogy ez rendben visszaállítódott-e, és használható mentés, hanem ezt be lehet paraméterezni. És most már nem ilyen command line-os, tehát ugye egérrel látványos ikonokra kattintva is be tudjuk ezt állítani. És kapunk egy visszajelzést arról, hogy igen, a főmentésünk visszaállítási tesztje sikeres volt, az inkrementális mentésünk visszaállítási tesztje sikeres volt, és ez az a pont, ahogy te is említetted, ami lehetővé teszi, hogy tényleg nyugodtan aludhasson az a rendszergazda. És a főnöke. Meg a főnöke is. És, meg a tulajdonos. Igen. Hát de ha jól csinálják, akkor a tulajdonos nem is. Valaki hívjon már egy pizzafutárt, hogy csak azért, amikor már annyira nyugodtan alszanak. Igen, már mindenki alszik. Tehát ha jól csinálták, akkor a tulajdonosnak a legkisebb mértékig sem kell amiatt aggódnia, hogy ők rosszul végzik a munkájukat, hiszen kellően jól megtervezték, mindent leteszteltek, és élőben is kipróbálták. Végül itt egy sikamlós témát még hadd hozzak be. Ugye beszéltünk SaaS vagy SaaS, ilyen szolgáltatás alapú szoftverekről, de én elárulok egy titkot, amikor készültünk, akkor hallottam tőled egy másik kifejezést is, ez az RAAS, vagyis a Ransomware as a Service, és akkor itt ilyen néhány pizza, ha már erről beszélünk, néhány pizza áráért állítólag ez igénybe vehető, hogy én nem értek ahhoz, hogy hogyan kell zsaroló vírust csinálni, de hát vagyunk 8 milliárd, keressünk valakit. Nem is kell igazából tudnom, hogy ki az, mert kész van, amit én keresek, csak fizessek érte, és akkor azt használhatom egy napig, egy hétig, egy helyen, nem tudom hány IP címen, hogy ez egy valós fenyegetése, illetve, hogy mennyire komoly, amikor erről beszél. Tehát ez csak a legbénább, legkisebb és legrégebb óta tudatlan cégekre fenyegetés, vagy ez azért betör mondjuk komolyabb helyekre is? Úgy képzeljétek el, hogy ha már konkrét számokat nézzük, tehát havi $40 is már lőhetünk ransomware-rel az általunk definiált helyekre, és
én itt megint csak a nyílpuskás példát hoznám fel, amit korábban említettem egy másik podcastban, hogy nekünk nem kell ahhoz rendelkeznünk a nyílpuska kifejlesztéséhez szükséges minden ismerettel, hogy havi $40 meghúzhassuk a ravaszt. És egy kicsit olyan, tehát van egy olyan megközelítés, hogy akik összefirkálják graffitivel a házfalat meg a vasúti vagonokat, mert megteheti. Tehát ott még nincsen különösebb célja, mert én vagyok az akárki, és én ezt megtehetem. Ilyen motivációval is lehet ransomware-t küldeni különböző helyekre $40. Én pedig azt szeretném ezzel mondani, hogy a nullától nagyobb összegű kétszemélyes játszma elmélet. Tehát én nem tudhatom, hogy ki milyen célból fog megtámadni, ezért nyilván van egy védekezési költségem, amit meg az nem tud, aki meg fog támadni. De egy biztos, hogy nagyobb károkat lehet elérni bizonyos támadásokkal, amikor fizikailag leterhelem a szervert, túlterhelem. Ugye ez az internetes világban ez a DOS támadásoknak az egyik ilyen alapvetése, hogy én nem akadályozlak téged semmiben, egyszerűen olyan mennyiségű információt küldök rád, hogy fizikailag a szervered nem bírja, ezáltal kiesik a termelésből. Ezek egy nagyon érdekes dolgok, mert ugyanekkor, hogyha én nekem nincs meg a visszaállítási tervem ilyen helyzetre, akkor nem tud bekapcsolni a B-szájtom, ha létezik. A kiégett rendszergazda utolsó cselekedete, amikor azt mondom, és nem ellenőrzött környezetben mondom azt, hogy jó, visszaállok 3 nappal korábbanra. Ez pont elég ugyanúgy tönkre tud tenni egy céget, és ha már ugye mindig arra tartozom, mondjak egy ilyen példát, mondok egy ilyen példát. Vezérigazgatói szoftver átadáson néztem végig 2 darab monitor, mi történik a rossz indulatú rendszergazda által. Csak ő nem tudta, hogy én már egy másik cégnek átadtam a szoftverfejlesztést egy adott ponton, és hát munkajogilag megállta a helyét, hogy ő éppen a vezérigazgatói átadón omlasztotta be a rendszert, én pedig mutattam be, hogy egyébként működik. Pont. Ennyi fért bele a mai adásba, egy mondattal sem több. Nagyon köszi, Ricsi, hogy itt voltál. Köszönöm a lehetőséget. Köszi, hogy itt voltál.